Cím egy Orwell címre verseny. Előadás rettentjen a második helyre, míg Egerben az Ötelhúsi Üzenetet című szavalóversenyen külön díjra minősítette a zsűri. Címe az első nap. Betanította Rajnavölgyi Vilmos. Orwell címre az első nap. Kend meg, felszétfog, az fábült oszlopnak, meg gerendalnak. Ketten, kicsapják ezeket a szederbokrokot, hogy ne legyenek útba, a helyiket meg kipucolják. Kend, kifogja az ökrököt, megitatja a patakba, azt a tehenek fel együtt belegelteti. Utána csinálhatnak állást a baromnak arra hátul, a tisztás végében nagy tőgyfalra, hogy nyugtuk legyen itt a létünk. A kocsikat hagyják otthon vannak, előbb úgyis le kell pakolni, a tyúkereceket is később veszük le, ha már helyet csinálhatunk nekik. Az asszonyok szedjenek fel a tűzre valónak, és sét ráérünk a pliten. De nem menjenek messzire, lehetnek is zsiványok is, csak arra a tisztás körül. Hullaton van itt hullott gajdögöge. Az öregek meg a gyerekek a táborban maradnak. De gombázásra még ne gondoljanak, vigyázzanak a disznókra. Közben elpresszhetnek, vagy farakhatnak társat is. Kent meg gyűjjék velem, megnézzük, mennyire nagy ez a vőd. Mi van benne, honnan ered a patak, meg hogy egyáltalában mire számíthatunk. Nem, tarisztja nem kell, csak fokos. De várjék, hozom a flintát, és csak előbb megtűrtem, azt felporozom. Lássuk már, valami használtam, adjuk dugdostuk. Hát akad valami fazékbe való, sose lehet tudni. Mondta a vezérünk, egy tekintélyt parancsoló, 40 körüli, napbarnított arcú, magas, válas férfi, miután felállt, feltette kalapját és körülnézett.